Emlékszem, hogy nagyon nagy készülődéssel, szeretettel, gondoskodással mindenre kiterjedően készültünk az ő érkezésükre. Előkészítettünk egy személygépkocsit, takarítottuk, fertőtlenítettük, plédeket helyeztünk el mindenkinek az ülésére, hiszen ugye tél volt, amikor megérkeztek, ráadásul egy olyan napszakban, amikor még látható is volt, hogy végtelen hóesés az, amikor a repülőgép leszáll. Ez az ő számukra ugye egy nagyon furcsa, idegen látvány volt és élethelyzet volt, hogy a melegből a hidegbe ráadásul egy olyan csapadékba érkeztek, vagy egy olyan csapadékos időjárásba érkeztek, ami hó volt. Mindenkinek a kis ülésére szaloncukrot tettünk, édességet tettünk, tehát próbáltuk egy kicsit könnyíteni, kedvessé tenni az ő érkezésüket. 2 kicsike kis gyermek mellett ugye megérkezett az ő egészséges testvérük, aki akkor szintén nem volt még egy ilyen országban, nem utazott még talán akkor a világba, ha jól emlékszem, ilyen messzire, meg pláne nem, sehová sem. És hát ugye megérkeztek a szülők. Nagyon furcsa volt számomra megpillantani őket, de tulajdonképpen az első pillanattól fogva úgy ítéltük meg, vagy úgy ítéltem meg én magam is, hogy 2 különböző kis egyéniséget látok, és mellette a kis testvérüket és a szüleiket. Nagyjából tudtam, hogy mire kell, hogy készüljek. Láttam fotókat, láttam videókat, doktor úr mutatott nekem képeket a gyerekekről, el tudtam képzelni, magam előtt el tudtam képzelni az ő látványukat. Mégis élőben megpillantani őket, mozogni, beszélni, mosolyogni, egészen megdöbbentő érzés volt. Kezdetektől fogva 2 különböző személyiségnek kezeltem őket, hiszen amíg az egyik mosolygott, a másik csak nézett rám, és nem mosolygott. Amíg az egyik kacagott, addig a másik egy picit sírdogált valami miatt. És én alapjában véve is hiszek a rendszerszemléletben, de szociálpedagógusként pláne, így nagyon nagy hangsúlyt fektettem arra, hogy a fókusz ne csak a 2 kicsire helyeződjék, hanem az ő testvérükre is, Rafira. Tehát amikor beszéltem hozzájuk például az autóban, amikor megérkeztek, akkor kérdeztem nyilván a szülőket, mert a gyerekek nem nagyon tudtak akkor semmilyen nyelven a saját anyanyelvükön kívül hozzám beszélni. Tehát a szülőkkel angolul beszéltem, angolul kérdezgettem a gyerekekről, és ugyanúgy feltettem bizonyos kérdéseket a szülőknek a másik kislányt érintőleg is, hogy ő is érezze, hogy ő is ott van, őt is érdekel, vagy ő is érdekel engem, őről is szeretnék megtudni bizonyos dolgokat. Nyilván az első kérdés az volt, hogy fáznak-e, hogy milyen, hogy furcsa érzése, hogy hó esik, hogy tudják-e, hogy mi az, hogy hó egyáltalán. Érintettük akkor ugye a havat, de nagyon gyorsan peregtek az események, amikor ők leszálltak a repülőgépről egy biztonsági, tulajdonképpen előírásoknak megfelelően, nem azon az útvonalon érkeztek, amikor megérkezett a gép, ahogy a turisták leszállnak a gépről, átmennek bizonyos checkpointokon. Tehát mindenre odafigyeltünk, és próbáltuk az ő számukra legkellemesebbé tenni, én azt kell, hogy mondjam, az érkezésük pillanatait. Például egyáltalán nem gondoltunk arra, hogy milyen lesz majd az ő étkeztetésük. Tehát mi azt gondoltuk, hogy megérkeznek, tudjuk, hogy milyen szokásaik vannak, milyen ételeket esznek, miktől tartózkodnak, mi az ő gasztronómiai világuk. Ettől függetlenül szembesülni kellett azzal, hogy a fűszerezése például azoknak az ételeknek, amikre mi azt gondoltuk, hogy bár nem esznek csak szárnyast, annak a szárnyas ételnek mondjuk a fűszerezése, a mi elképzelésünk szerint majd biztos minden bizonnyal megfelel nekik. Kiderült, hogy nem. Szépen lassan elkezdtek bennünket nagyon udvariasan megkérni, hogy bizonyos fűszereket szerezzünk be, hogy bizonyos élelmiszereket szerezzünk be, hogy ne kész ételeket vigyünk nekik, hanem ők nagyon szívesen elkészítik maguknak az ételeiket, hova tovább meg is tanítanak bennünket erre. Ez például egy nagyon érdekes tapasztalás volt az én számomra, hogy együtt főztünk az ő szállás helyeiken, és mutogatták és mondogatták, hogy miért ezt eszik reggelire, miért
miért azt teszik ebédre, mit hogyan készítenek el. Szerettük volna minél kényelmesebbé tenni nekik az itt létüket, tehát azon voltunk, hogy a vásárlások alkalmával esetleg a szülőket bevonjuk, eljöjjenek, megmutassuk, miket lehet kapni, mi az, ami nekik megfelelő. De hát ezek átmenettel történtek természetesen. Először mindenféleképpen kellett, hogy a hely egy biztonságérzetet adjon nekik, hogy el tudják képzelni a mindennapjaikat, hogy belakják a teret, berakják a közösségi teret, a konyhát, a kis szobájukat, és akkor ezek után szépen lassan futottunk bele minden olyan dologba, ami cipővásárlás, téli kabátvásárlás, ruhavásárlás. Ez mondjuk az itt létüket alapjában meghatározta, hiszen évszakokat éltek itt velünk. Míg náluk van egy csapadékos és egy száraz esetleg évszak, addig nálunk így 4 évszak van, tehát erre szépen lassan, hogy mentünk előre az időben, figyeltünk oda, hogy hogyan hagyjuk el a telet, hogyan tavaszodik ki, amikor még azért az ő számukra szintén hideg van. Tehát ilyen teljesen mindennapi életszerű dolgokat kellett megoldani. Kultúrsokkot mindenféleképpen kaptak, tehát ezt láttuk rajtuk. Hova tovább, ugye itt az épületek teljesen másként néznek ki, mint Bangladesben, az utcakép teljesen más, az autók teljesen másak, az emberek másként vannak felöltözve. Nem mindenki férfinek az oldalán közlekedik, nem takarják a nők a fejüket kendővel. Nyáron például teljesen furcsa volt, hogy a vállukat látja például az édesapa az utcán a hölgyeknek. Amikor elmentünk a nagyobbik kislánnyal vásárolni, akkor kifejezetten kérte, hogy olyan ruhadarabokat vásároljunk, ami a térde alá lóg a kislánynak, ami nem fedetlen vállal kell, hogy iskolába menjen, tehát olyan ruhákat vásároltunk nekik. És hát igen, bele-bele futottunk az étkezési kultúrán keresztül, a vallási kultúrán át, tulajdonképpen mindenféle különbözőségbe. Én például rendszeresen vittem magammal őket a Szent István Bazilikába, én ott énekelek, a kórusnak vagyok a tagja már 25 éve, és egy óriási felismerés volt az ő számukra az, hogy például egy templom, Magyarország egyik legnagyobb temploma, a mi egyházi keresztény katolikus, római katolikus kultúránkban így néz ki, hogy miket ábrázolnak szobrok, hogy kiket ábrázolnak szobrok. Ezeket én szépen elmagyaráztam nekik, és próbáltam bevezetni őket ebbe a világba. De hát nyilván azért a legfontosabb az volt, hogy egy olyan zenei kultúrának a részeiből is merítsenek, vagy kapjanak, ami ugye egy 4 szólamú Mozart mise például. Azt se tudták, hogy ki az, hogy Mozart. Mennyire vették ezeket az akadályokat? Hogyan reagáltak? Nagyon-nagyon-nagyon rugalmasan. Elképesztő rugalmasan. Tehát nagyon szerettek például velem jönni bárhová, mert én mindenhol arra törekedtem, hogy minél több tudást nyújtsak nekik, információt adjak át, hogy minél többet lássanak, minél többet halljanak, minél többet érintsenek akár. Elmentünk a tropikáriumba, az óriáskerékre, vittem magamat őket vidékre, a saját otthonomba elvittem őket. Ott például szintén egy nagy felismerésem volt, hogy nagyon félnek a gyerekek az állatoktól. És nem azért, mert addig csak kecskével találkoztak, és kutyával nem, hanem mert távolságtartóak, olyan nagyon szoros közelségben ők azért nem, de inkább bizalmatlanok voltak, azt gondolom, mint sem, hogy a félsz lett volna meg bennük. Nálam hangszerek vannak, ugye abból kifolyólag, hogy én énekelek a kórusban, zongoráztak, gitároztak, tehát ezért mondom, hogy az érintést is, mindent igyekeztem megmutatni nekik, amit csak lehetett. A legfontosabb az a fajta elsőkörös bizalmatlanság, amit én Taszlimától megkaptam, hiszen a gyerekekkel ő mindig bent volt. Ő nem szívesen hagyta először a mi általunk szervezett nővérkéresem első körben a gyerekeket. És én mit csináltam? Fogtam, és elmentem a papával, és elmentem az egészséges nagyobb kislánnyal. És az első alkalommal, amikor rájöttem arra, hogy ő tulajdonképpen majd, hogy nem féltékeny rám,
hogy én hova viszem az ő férjét, és milyen élményekkel gazdagodva térnek vissza, hiszen minden alkalommal mesélték, hogy hol jártunk, és mit láttak. Akkor én leültem vele, és elmondtam neki, hogy én egyetlen egy dolgot szeretnék elmondani, ez az én helyzetem, ez az ő élete, én egészen biztosan nem szeretnék semmit az ő férjétől, én azt szeretném, hogy ők itt jól érezzék magukat, és addig, amíg ő neki a kicsikkel van feladata, addig én ezt a programot tervezem majd, ezt mindig megbeszéljük, és mindig ők hozzák meg a döntést, hogy ez így jó lesz-e vagy sem. Utána kialakult a nyelvnek ugye az ismerete valamilyen szinten a szülőkben is, és a kislányban pedig egészen fantasztikus gyorsasággal ívódott bele a magyar nyelvnek az ismerete, illetve az angolt is egyre többet hallotta, ugye, ahogy mi a szülőkkel így beszélünk. Na most ezen a nyelvi ismerésen, megismerésen, felismereten, tanulás tulajdonképpen a nyelvismeretén keresztül borzasztó bizalmi kapcsolatba kerültünk. Én hiszem és vallom, hogy az az őszintesség, amit én a legelején Taszlimával és Rafikullal ebből a félreértésből tulajdonképpen, vagy nem is félreértés volt, semmi félreértés nem volt benne, hanem inkább le kellett fektetni az alapokat, én azt gondolom. Ők olyan szinten bíztak meg aztán bennem, hogy egymagam is elvihettem a kislányt, és bárhová. Kérdés nélkül. Én mindig elmondtam, hogy hova megyünk, mit fogunk csinálni. A legnagyobb bizalmat én felém az azt jelentette, hogy a kislány nálam is alhatott. Nem egyszer, nem kétszer a saját otthonomban összecsomagolták, összekészítették, pizsamát betettek, papucsot betettek, rajzeszközöket, bármit, de folyamatosan törekedtem arra, hogy ne érezzék veszítve arra az időre sem a kislányt, vagy elveszítve, tehát mi mindig bejelentkeztünk, hogy megérkeztünk, bejelentkeztünk, hogy most legózunk, bejelentkeztük, hogy mit csinálunk, bejelentkeztünk. Tehát mindenről akartam, hogy tudjanak a szülők, hogy lássák telefonon és képalkotókon keresztül, hogy hol vagyunk és merre vagyunk. Amikor húsvét környékén, ugye Eid Mubarak van náluk is, nálunk pedig ugye van a húsvéti 40 napos böjt kezdete, és kértek, hogy el szeretnének menni egy olyan helyre, ahol imádkozni tudnak, és az ő vallási kultúrájuknak megfelelően le tudják róni ezt a fajta tiszteletet. És akkor hirtelen elkezdtem gondolkodni rajta, hogy nekem teljesen természetes volt, hogy én velem jöttek a bazilikába, de akkor most hol is van az a hely, hova viszem őket, mit kérnek tőlem. És így hirtelen elkezdtem rajta gondolkodni, hogy fogalmam sincs, hogy Budapesten milyen olyan muszlim közösség van, ahová én meleg szívvel fordulhatok, és elmesélhetem, hogy ők itt vannak. Először is ugye titok volt mindenki számára, hogy ők itt vannak, hogy mit csináljak, mit adjak, hogy öltöznek föl, van-e olyan, amit föl kell venniük. Nem, tehát egyáltalán nem ismertem az ő kultúrájuknak ezt a részét. De aztán megoldottuk. Elkezdték ők is kialakítani magukban, és tényleg nagyon gördülékenyen kialakítani magukban azt, hogy mi történik a ház szabályai szerint, mert azt ugye nekik azért tudomásul kellett venni. Elfogadták a ház szabályait, illeszkedtek és beilleszkedtek ott a közösségbe. Már tudták, már a bizalom kiépült, hogyha kilépnek az utcára, mire kell figyelniük, ha a gyereket elviszem, mire kell figyeljünk, ha hétvége van, akkor hogy lassul be a történet, a hétköznapok ugye a vizsgálatokkal, a jövésmenéssel, a vásárlásokkal, a hétvégére való rákészüléssel hogyan zajlik. A legvégén azt, hogy mondjam, hogy nem akartak elmenni. Tehát akkor már az a fajta napi, rutin, életvitelszerű, a gyerek iskolába járt, a nagylány, azt megszerveztük, hogy hozzuk, visszük, papa vitte, hozta, önállóan villamossal közlekedtek, tehát itt éltek. Olyan volt, minthogyha Budapesten élne egy külföldi család. Kapcsolatunk volt a Pető Intézettel, és akkor őket kértük meg, hogy egy osztályukba szeretnénk, hogyha befogadnák is járna a kislány.
Azt kell, hogy mondjam neked, hogy első körben attól féltünk és attól tartottunk, hogy majd az ottani osztályközösség, azért tudjuk nagyon, hogy a Pető Intézetben a gyerekek, sérült gyerekek, és ennek a látványa majd őt esetleg megrázza, de aztán rájöttünk, hogy neki attól nagyobbat nem tudunk mutatni, vagy nem tud semmi sem mutatni, mint sem, hogy van két fejénél összenőtt ikertestvére. Úgyhogy ennek következtében ő legyintett egyet, és az volt a fontos, hogy megjegyezze, hogy hívják a kisfiút, hogy hívják a kislányt, és valami. Tehát a gyerekek másként gondolkodnak. Ott megtetszett a ruhája, a másiknak a haja, az is hozzászaladt és mutatott neki valamit, tehát teljesen zökkenőmentesen. A nyelvismeret is, én azt gondolom, hogy annak megfelelően zajlott, ahogy a tankönyvben az meg van írva. Egyszer csak megszólalt, és akkor egyszer csak elkezdte használni. Nekem van egy olyan videóm róla, egyszer nem tudott érte menni, aki délután elhozta az iskolából, és szóltak, hogy le tudok-e szaladni érte. És beült az autóba, és beszélgettünk, és így próbáltam nyilván én tesztelni, de hát ez az ő számára úgy tűnt, hogy csak beszélgetünk, hogy milyen megértése van már, és arra milyen válaszadási készsége van, ragozva válaszolt. Tehát a magyar nyelvet Rafi 1 év alatt már úgy használta, hogy a ragokat pontosan a helyén használta. Beültünk az autóba, ugye beült mellém, nyilván ez ne tudja senki, de akkor már talán elérte azt a centit, hogy beülhetett mellém, és kérdeztem, hogy milyen pontot kapott az iskolában, milyen színű pontot kapott, és elkezdett gondolkodni, és mondtam, tudod, amikor valamilyen jó feladatot, vagy feladatot megcsinálsz, és az jó az a feladat, akkor azért kapsz egy pontot. Milyen pontot kapsz? És mondta, hogy pirosat. Tehát nem azt mondta, hogy piros, hanem azt, hogy pirosat. Utána kérdeztem, hogy is milyen színű a jelzőlámpa előttünk, mondta, hogy piros. És mondtam, hogy mit kell csinálni, amikor piros a lámpa, és mondta, hogy elkezdte, hogy megállni, de aztán kijavította önmagát. Tehát ez is egy csodálatos dolog, hogy kijavította önmagát, hogy állj meg. Mit kell csinálnom, amikor piros a lámpa, és azt mondta, hogy állj meg. Kérdeztem, hogy milyen, amikor zöld, vagy mit kell csinálni akkor, amikor zöld a lámpa, és akkor mondta, hogy mehetsz. Tehát döbbenet volt, hogy nekem nagyon fontos volt egyébként is, hogy ez a kislány tudást szerezzen itt a magyarországi itt tartózkodása alatt, és nem csak a nyelv megismerése volt a fontos, hanem azon keresztül egy olyan magasabb oktatási, vagy az oktatásnak köszönhető, az oktatás minőségének köszönhetően egy olyan fokon legyen már majd az ő tudása, amikor visszamegy, ami megkülönbözteti majd őt az ottani társaitól. Érzelmi kötődés az a sírás-rívásban mutatkozik meg, amikor ők visszamentek. Tehát egyikünk se tudta a másikat elengedni csak úgy, hogy tudjuk, hogy most az következik, hogy elmentek, és az következik, hogy megműtik a gyerekeket, és az következik majd, hogy talán soha többé nem látjuk egymást. Tehát ebből kifolyólag és abból a kialakult kötődésből én azt gondolom, bár én mindig is próbáltam ezt a 3 lépés távolságot megtartani, nekem nem sikerült páciensként tekinteni rájuk. Én abszolút gyerekemnek éreztem, amikor én elvittem, és egy gondoskodó anyaként álltam mellette, bár soha nem szerettem volna ebbe a szerepbe megnyilvánulni, mégis a féltés, amit észrevettem magamon, az odaadás, a mindennek kiterjedő információ átadása, mégis azt gondolom, hogy igenis kicsit egy ilyen anyáskodó szerepet töltöttem be mellettük. A barátság a szülőkkel az egészen biztosan kialakult, és legnagyobb örömömre pontosan ezen az elsődleges letisztázott lépésen és a később kialakult bizalmi szálon keresztül. Én a mai napig tartom velük a kapcsolatot, például nekem most egy családi tragédia következtében nagyon fontos volt, hogy amikor ők kértek bennünket, hogy a műtét előtt imádkozzunk a gyerekekért, gondoljunk a gyerekekre, nekem nagyon fontos volt most tudatnom, hogy ez történt az én életemben. Tudják, hogy meghalt a nagymamám. Megkértem őket, hogy imádkozzanak ugyanúgy érte, mint ahogy mi imádkoztunk az ő gyerekeikért. Beszélek velük hétvégén.
látják az otthonomat ugyanúgy. Van egy új kutyám, azt megmutattam a gyerekeknek, hogy nézzétek, a másik mellett lett egy új kutyám. Tehát nem engedtük el egymás kezét, csak nincs a személyes találkozás varázsa.